Nagyon örülök, hogy itt lehetünk, nagyon szép Bozsoki malomportán. Nem csak Vas megyében, hanem talán mondhatom, hogy az egész Nyugat-Dunántúlon mutogattuk nyílászáró gyártóknak, hogy mi ilyet szeretnénk, és mindenki rázta a fejét, hogy hát ez kizárt, ezt nem tudják megcsinálni. Hozzátok érkeztünk, és megmutattuk, ez volt az első hely, ahol valakinek is fölcsillant a szeme, és mondta, hogy persze, megpróbáljuk. Sikerült ezt megvalósítani, és akkor eldőlt, hogy akkor a Rába ablak lesz a kivitelezőnk. Fantasztikus a nyílászárók színezésének az UV állósága, mert a belső nyílászárók is ezzel a felületkezeléssel készültek, és a belső nyílászárók meg a külsők színárnyalatában minimális eltérés van itt 12 év után is, tehát hogy nagyon, nagyon jól bírja. A nyári forróságban a nyílászárók zárva tartásával kint lehet tartani a meleget, és így nem indokolt, hogy klíma legyen a házban. Ez nekünk nagyon fontos szempont volt.